Valentin napon. A régi T-800-as modell visszatér. Szükségem van a ruhádra, a csizmádra és a motorodra. Nem mondtad azt, hogy kérem szépen. Hogy megvédje John Connort. Nem azért vagy itt, hogy megölj. Akkor mi az ábra? 35 évvel ezután átprogramoztál, hogy legyek a testőröd. Itt és most. Egy sokkal fejlettebb pusztítótól. Jöjjön velem, ha élni akar. Arnold Schwarzenegger, Linda Hamilton, Robert Patrick. Terminátor 2, az ítélet napja. Bemutató péntek este 10-kor a Filmmánián.